A Báb el Mandeben alusznak az elsüllyedt városok, Szvánkélán, Círpán, Tenuitián, Jáspis, Lamú, Márvány, Tiünkuin, déltáji jéghatáron őrködő Meáj-Vivi, sok torjú Vejvita, hol a szerelmes kétszer élhetett, örök tudás pávája Namrukor, ki tudja hány és hol, ki tudja mind. A dajkáló kék sejmes ár alatt álmatlan álmodik Gondván a föld, s fölötte álmos árbóc hajladoz. Így vándorlunk a heves ég alatt, balról arab föld, jobbról Afrika, a két part fátlan, mint a sarkvidék. Váratlanul néhány apró sziget dereng elő a zöldes messzeség páfrány öléből, néhány hosszúdat, koporsó forma, puszta sziklaroncs, homokkő tömbjük sárga haj, sok krétaráncát gyűlt az üledék. És háromszögben egy szigetcsoport, három kőtest a tengersík fölött, mint óriás siremlék áldogál. Egyik oszlopcsonk, elbillent fatönk, gyengét formává érett fájdalom, másik teknőc héj, mindközt legnagyobb, erőlködően domború tömeg, ügyetlensége, szörnyetek humor, idomtalan erő, mely szinte báj, s a harmadik a legszebb kupola, alakja csúcsba fejlő idegen, oly teljes összhang, hogy szívet szorít. Miféle régholt déva nyomta föl végső kínjában ezt a szörnyű szép hármas jelet a tengerár fölé, amint az rátört és fölfalta őt. Őrt áll a tőnk, a teknőc, a tető, mögöttük fokban záruló a part, és összeér a tenger és az ég. Zöld ég, kék tenger, űr és villogás, játékos és forró álsebbiség. Színes kristályok árnyát álmodó, játékos, forró szemfedő alatt nehéz mélységben ismeretlenül alusznak az elsüllyedt városok. Csak ős nevük zúg, mint kagyló üreg, miből kihult az élő és a gyöngy. Pihen, pihen Gondvána embere, vízből jött hártyás ujjú óriás, ki szauruszokkal küzdött, alkudott, és bölcsőjében lelte sírhelyét. Kallódnak a sötétség térdein a hódítók, bölcsek, szerelmesek, kik eldobták a természet javát, a hús és nerv boldog parancsait, maguk faragta bálvány szörnyekért, az észrelélés gyötrelmeiért, a szép és édes rosszért, mely övék, s Isten vagy állat meg nem értheti. Meghalt a szobrász, szobra elveszett, akár a vályog tégla, utcakő. Meghalt a költő, verse elveszett, akár a tréfaszó káromkodás. Így múlik mind a lény, a név, a mű, de fejleményük él és hat tovább. Fölöttük száll a máskor embere, kiben új módon él a régi rossz, s veszett homokpartok hegyek között dúdolva éli a hullámverést, minthogyha benne saját közönyét hinné dobogni, míg a hang alatt alusztak az elsüllyedt városok. Ki tudja hány és hol, ki tudja mind. S a hármas emlék a szigetcsoport őróluk hallgat, és nem mondja el, hogy aki élt, az nem hiába élt. Az ütem istennője. Alig mozdítod ajkad, két összekoccanó gyümölcsét az ág, mélyed útvesztőiből előfakad a boldog éjszaka. Alig érinted a fémkurt, valamennyi hangszer belezendül, csörgődobokból, üvegpoharakból rebben a madársereg. Alig nyitod összeérő térdet, hegyek indulnak, a magasság ormai keblükben őrzött írással buknak lefelé, a forrás lecsorog a völgybe, dárdákkal és terhekkel hadsereg indul, közös álomban át kell a folyón. Még be se végezted a mozdulatot, tiéd az egész világ, a ragyogó tajtékzás, mely a széles vizen s a belégázoló testeken vonul, a telt edény öröme és adakozása, a megszólaló száj elvágott vesző kötege.
A kipattanó burkok sarjai felröppennek a levegőbe, lebuknak az örvények alá, és átszegik a rideg földet, és remegésükbe merítik a csillagokat, és hozzád, ki nem emlékszel rájuk, visszatérnek minden időben.